Üdvözlöm az állásinterjún, én vagyok a hiring manager. Vezérem, szavas, ciao. Hát ja, ez itt a Head Career-től, ugye startup vagyunk, dinamikus biznisz. Miből is áll ez a munkakör? Hát gyakorlatilag sok mindenből, mondjuk itt adja nagyon sokat kell. Ebben a Senior Regional Manager Assistant pozícióban egy komplex képet kaphat a vállalati struktúráról. Alapvetően sales, de marketing is, nem csak a kommunikáció meg a kreativitás a lényeg, azért lesz egy-két alapvető adatközpontú pénzügyi feladat is. A mikrót ki kell takarítani hetente legalább egyszer, mert benn maradnak a szagok. Némi applikációfejlesztés, nem sok, azért kevesebb, mint amennyi van a külső raktárunkban, logisztikai meló. Az ideális candidate egy olyan személy, aki nem ismer lehetetlent. Például nem lehetetlen az, hogy vasárnap is data reportokat kell csinálni. A kávépénzben egy műanyag pohár ott van a kávéfőzőmet, 200 forintot kell bedobni, ha nem dobod be, a számot fogom kérni, le lesz vonva a fizetésedből a végén. Versenyképes jövedelem van, ha jól tejelnek az ügyfelek. Pénz. Munkaidő? Alapvetően kötetlen, ugye 8-tól 6-ig van a törzsidő, akkor bent kell lenni, de egyébként rugalmas. A home office rendszerét most már meg fogom szüntetni. Nekem közben mennem kell technojogára, Telegramon írjál, oké? Ez meg azért kell majd aláírnod, hogy amit az előbb aláírtad, hogy átvetted azt a papírt és írtad. Hey Siri, remind me into the days to call the candidate. Rendben, akkor köszönöm szépen, a recruiter akkor 4 héten belül jelentkezni fog. És neked mi a célod? Szeretnék stabil karriert építeni a pénzügyi szektorban, a budapesti átlag felett keresni, és közben folyamatosan fejlődni, előrelépni. De nem szeretném elveszíteni a rugalmasságomat, sem annak a lehetőségét, hogy bárhol, bárhonnan dolgozhassak. És mikor kezdenő?